legelején megkérdeztek, hogy akkor innen beszélnék, vagy az asztaltól, és nem tudtam, hogy innen beszélni azt jelenti, hogy föl is számoznak, de hát most már elviseltem ezt a műveletet. Jó napot kívánok, kezit csókolom. Hát én legelőször is köszönöm a lehetőséget, és köszönöm a meghívást. Nem csak a között kellett választanom, hogy honnan beszélek, az asztaltól vagy innen, hanem a között is, hogy szabadon-e, avagy egy írott előadást olvasok föl. Végül is tapasztalatom ellenére, ami azt mondja, hogy szabadon sokkal jobb beszélni, tehát élőben. Az írott előadást fogom felolvasni, mert talán így sikerül abban a 30 percben több fontos dolgot elmondani, mint szabadon csakomva. Előadásomnak azt a címet adtam, hogy mit kívánhat a magyar nemzet, nemzeti identitás a 21. századi Európában. Ebből a címből is látszik, hogy azért nem volt akkora bátorságom, hogy egészen 1514-ig visszanyúljak, de hát legalább 1848-ig ugye azon az alapon, hogy mit kíván, illetve ma egyáltalán mit kívánhat a magyar nemzet. Úgy tűnik, nem csak mi magyarok szeretünk sarkosan fogalmazni, és időnként sarkosan is élni, nem csak minket csábítanak az éles, és éppen ezért többnyire hamis alternatívák, nem csak mi osztunk kettőbe az égvilágon mindent, közéletet, politikát, kultúrát. Urbánusok és népiek, balosok és jobbosok, vagy bibói szóhasználattal élve, hamis realisták és túlfeszült lényeglátók vitáznak egymással szüntelenül, illetve egy ideje már nem is vitatkoznak, hiszen nincsenek beszélő viszonyban, leírták egymást. Nos, lehet, hogy magyar átok volt ez valamikor, de ma már kezd össze-európai nyavajává válni, hogy például a nemzet, nemzetek továbbélését szembeállítjuk az egységes Európa koncepciójával. 2014. május 30-án Budapesten, igaz Budapesten, maga Jürgen Habermas, a modern szociológia és kommunikáció egyik gurúja fogalmazta ezt meg egy sajtóbeszélgetésen, nyilván nem először. Idézem, állampolgári és európai szolidaritásra van szükség a nacionalizmus helyett. Arra utalva, hogy idejét múlt a nemzetek Európája elképzelés. Hasonlóképpen sarkítva, de persze ellenkező előjellel beszélt erről valamikor 2002-ben Orbán Viktor a Vasárnapi Újság című rádióműsorban. Idézem, Magyarországon a baloldal internacionalista, az MSZP-SZDSZ kormány internacionalista, míg a polgári ellenzék pedig egy nemzetek Európájában gondolkodó politikai erő. Vagyis nincsen más választásunk, mint egy vegytisztán liberális, az egyén szabadságát már-már abszolutizáló, vagy ezzel szemben egy konzervatív, az európai integrációt csakis a kollektív entitások, elsősorban a Nemzetek Szövetségének tekintő elképzelés mellé áll. Feltehetjük ugyan megint a bő másfél évszázaddal ezelőtti kérdést, hogy mit kíván a magyar nemzet, de még akkor, 1848. márciusában ennek valós politikai, társadalmi és jogi tartalma volt, ma már csak egy tetszetős alternatíva illusztrálására szolgálhat. Aki magyar és az is akar maradni, annak ugyanis habozás nélkül oda kell állnia a nemzetek Európája valójában a nemzetállamok Európája koncepció mellé. Hiszen a túloldalon tulajdonképpen a mindenféle nemzeti, etnikai, regionális kötődésüktől megszabadított egyének Európáját kaphatja csupán. Ezek szerint továbbra is csak 19. századi, de akkor kudarcot vallott nemzetállami céljait adhatja a kérdésre feleletként a magyar nemzet, mert ellenkező esetben lemond közös nemzeti jövőjéről, és képletesen elengedi a kezét tagjainak, hogy kiki boldoguljon a maga módján Budapesttől Brüsszelig, Marosvásárhelytől Londonig, és így tovább. Rossz választás ez mindenképpen. Legalábbis számomra elfogadhatatlan, és úgy vélem, az Erdélyben, Felvidéken, Vajdaságban
Kárpátalján vagy a környező országokban másutt élő magyarok számára is. Mint ahogy a mai Magyarország Kárpát-medencei helye, szerepe, perspektívái szempontjából azt is drámainak, szinte tragikusnak tartom, hogy a leginkább szociális és gazdasági megoldások ütköztetésére szolgáló jobb és bal egyaránt nemzetpolitikai ügyekben különbözteti meg magát a másiktól. Mitől baloldalon kimondatlanul is elfogadják az internacionalista jelzőt, és ezt egybe is mossák a liberalizmus fogalmával, jobb oldalon pedig éppen fából vaskarikát fabrikálnak, európai nemzetállamot történelmi érvekkel, Trianon, stb. Mentegetve a mai nacionalizmust. Vajon csak ennyit kívánhat a magyar nemzet? Természetesen nem. Annál is inkább, mert Jürgen Habermas valószínűleg téved, amikor a hagyományos nemzetállami nacionalizmusok helyett semmi más nem kínál, mint egy sokkal nagyobb és átláthatatlanabb nacionalizmust, idézőjelben az európai ságot. Az alapvető tévedés azt hiszem abban áll, hogy minden történelmi tudásunk és tapasztalatunk ellenére a mai nemzetet mi valami változatlan kollektívumnak tekintjük, amely legfennebb csak meghaladható, de jellemzői már nem módosulnak. Ma már a nemzet úgymond fejlődésképtelen, de igazság szerint nincs is rá szükség, hiszen vannak, lesznek identitások, amelyek az úgynevezett etnopluralizmust helyettesítik. Nos, azt hiszem, legelőször is arról kellene lemondanunk mindannyiunknak, hogy a 21. század embere egyetlen, kizárólagos identitással rendelkezhet csupán, és ezt a hamis elképzelést végül az egységes Európára is kiterjesztjük, ahol valaki vagy elsősorban európai, vagy elsősorban magyar, francia, német, olasz, román, szlovák, szerb, ukrán, stb. Mekkora újdonság például a modern kommunikáció, amely lehetővé tette, hogy mindenféle virtuális közösségek jöhessenek létre, mondjuk a Facebookon, eladdig, hogy a legutóbbi romániai elnökválasztást minden jel szerint a Facebook közösségek ad hoc összefogása döntött el. Pontosabban, aki a látszólag politikán kívülről érkező, azért csak látszólag, mert már negyedik nagyszebeni polgármesteri mandátumát tölti, Klaus Johannis mellett kampányoltak, azok ezt a kommunikációs lehetőségét használták ki maximálisan. Ismétlem, hatalmas újdonságnak tűnik ez, de valójában visszatérés a tradicionális közösségeszményhez és az emberi társadalom globalizációjának csípős cáfolata. Úgy képzelem, hogy a Facebookon azt találja meg a mai ember, amit egy globalizálódó világban végképp elveszettnek hittünk. A falut vagy a kisvárost, ahonnan mindannyian jöttünk, mi vagy a szüleink, nagyszüleink. Én magam még nem vagyok Facebook hívő, de sejtem, hogy majd engem is beszippant ez a kisváros nosztalgia. Igen, úgy értettem, hogy egy-egy falunyi, legtöbb kisvárosnyi ismerőse van így módon valakinek, és ez eszembe juttatja a hajdani városkámat, ahol szinte mindenkit ismertünk, tudtuk, ki halt meg és kiszületett, folyamatosan értesültünk szerelmekről, konfliktusokról, elutazásokról és visszaérkezésekről, összesuktunk, ha valaki rosszul nézett ki, irigykedtünk, ha valakit váratlan szerencse ért. Otthon voltunk. Ami a valóságos világban ma már nem lehetséges igazán, mert a fogyasztói társadalomban az otthon is fogyóeszköz, mindenki mozgásban van, elköltözik, letelepedik, aztán ismét tovább megy. Illetve a gyors közlekedési lehetőségek, gépkocsi, vonat, repülőgép megjelenésével egyetlen összefüggő metropolissá lesz a globusz, ahol mindenütt otthon vagyunk, vagyis sehol se. A Facebook nem az elidegenedett ember létbevetettségének bizonyítéka, hanem ellenkezőleg arra példa, hogy az egyén a lehető legnagyobb kapcsolatteremtési szabadságot önként korlátozza. Csatlakozik egy virtuális közösséghez.
Márpedig ez számomra azt jelenti, mondom újfent, hogy a nemzettel sem az a dilemma, eltűnik-e vagy sem, hanem hogy mi módon változik eddigi nemzetfogalmunk. Milyen jövőt kívánhat magának a magyar nemzet? És milyen jövőt kívánhat magának a magyar nemzet egyik vagy másik Magyarországon kívüli része? Van-e olyan jogi, politikai megoldás, amely az egységesülő Európai Unión belül tartósan egybekapcsol egy-egy nemzetet, és ezáltal biztosítja megmaradásukat, vagy pedig marad a változatlanul időszerű I. és Gyulai vízió haza a magasba. Ahogy a költő mondja 1938-as keltezésű versében, idézem, mi gondom áll az én hazám már védőben minden magasságnál, csak nézelődöm, járok, élek, fegyvert szereztem, bűvigéket. Idézet bezárva. Elegendő-e egy olyan Európát álmodnunk magunknak, ahol akadálytalanul megvalósulhat ez a virtuális haza, és akár csak a faluni vagy kisvárosi Facebook közösség, amely más falvakkal vagy kisvárosokkal is folyamatos információ cserét bonyolít le természetesen, örülhetünk, hogy Bukarestben vagy Amsterdamban egyaránt hozzáférhetünk szinte minden kulturális értékhez, amit a nemzet létrehoz. Ami persze azt is jelenti, hogy lassan-lassan inkább leszünk bukarestiek vagy amszterdamiak, mint magyarok, miközben úgy általában mind európaiak vagyunk. Véleményem szerint egy ilyen elképzelés is csak illúzió, amivel önmagát nyugtatgatja a fellángoló nacionalizmusoktól megrémült, azokra már más ellenszert nem lelő balotta. Miközben a magyarországi, és nem is csak a magyarországi jobboldal azon ötletel, hogy jogilag hogyan tudná összekalapálni a határokon átnyúló nemzetállamot, ami nyilván nonsens. Nekem, mint erdélyi magyarnak nyilvánvalóan egy olyan nemzetfelfogásra lenne szükségem, amely lehetővé teszi, hogy a szülőföldemen, saját országom egyenjogú állampolgáraként, magyarként boldoguljak. Ezt ma igazság szerint sem az ultraliberális, sem a konzervatív Európa koncepció nem kínálja fel. A modern európai nemzet definiálására vonatkozó kísérletek ugyanis sorra csődöt mondtak. Politikai nemzet. Ez valami olyasmit jelentene, hogy egy bizonyos ország állampolgáraiként valamennyien ugyanahhoz a politikai nemzethez tartozunk, attól függetlenül, hogy mi az anyanyelvünk, hagyományunk, történelmünk. A baj csak az ezzel az elmélettel, hogy észszerűségi alapon így szokás legyőrni a kisebbség torkán a többség akaratát, beleértve a hivatalos nyelvet is. Etnikai nemzet. Itt Európában? Tessék felsorolni a 13 aradi vértanú nevét, akiket 1849. október 6-án kivégeztek a magyar szabadságharcban való részvételükért, és utána el lehet gondolkodni mindenfajta etnikai elf bornítsága. Kulturális nemzet. Igen, álljunk csak meg itt egy pillanatra. Ez már kedvembe való eszme. Magyarok vagyunk mind, akiknek magyar az anyanyelve és kultúrája. Csak hogy a jövő Európájában lesznek-e eszközeink, hogy ennek a nyelvnek a szó szoros értelmében hangot is adjunk, és hogy ezt a kultúrát művezzük. Hát persze, már hallom is a választ ismét, a nemzetállam. A nemzetállam. De hogyan? Marosvásárhelyen élek, és csak is Budapesttől várok eszközöket kultúrám érvényesítéséhez? Az ukrajnai román Csernovicban él, de Bukarestből kap lehetőséget a kulturális értékteremtéshez? Itt élünk, oda tartozunk, haza a magasban, amelynek esetleg jogi formája is van. A kettős állampolgárság ilyen lelkesítő és veszedelmes kísérlet,
nem a nemzetegyesítésre, ez nem igaz, hanem amint az imént mondtam, a határokon árnyúló nemzetállam megteremtésére. Aminek egészen különös következményei vannak. Például az, hogy mivel a kettős állampolgárságot a magyar származás vagy hovatartozás, tehát a magyar identitás bizonyításával lehet megszerezni, ez visszahat az állampolgárság jellegére. Vagyis valamilyen állampolgárának lenni valamilyen nyelvi, kulturális identitást jelent. Tehát aki magyar állampolgár, az mind magyar, németek, szlovákok, románok, cigányok is. És aki román állampolgár, az mind román lesz egy időn túl, mi is. A nálunk Romániában élő ukránok, bolgárok, törökök is. Nem, a mai Európában a nemzetállam nem lehet kohéziós erő, bárki bármit is mondjon. Viszont abban van igazuk azoknak, akik valamilyen jogi keretet akarnak adni a nemzeti szolidaritásnak, hogy értéket nem lehet a semmi eszközök nélkül teremteni, szellemi értéket sem. Márpedig a nemzeti identitás továbbvitelének elsősorban mégiscsak a sajátos, egyéni és egyedi értékteremtés a célja szerinte. Ám ehhez az is hozzátartozik, hogy számomra például a magyar kultúra erdélyi sajátosságai is olyan értéket képviselnek, amit nem szabad elveszíteni, és ezért fontos a szülőföldön való boldogulás, ezért össznemzeti érdek, ha úgy tetszik. Nem kell ezt különösebben mitizálni. A festő számára mondjuk, más a gyergyói táj, és más az alföldi. Ennyi. Ez nem mítosz, nem is valami irredentizmus vagy nacionalizmus, ez kulturális valóság, amiről nem szabad lemondani. Ha pedig a kettős állampolgárság nem abban segít, hogy az erdélyi magyar, ha akar, Erdélyben maradjon, hanem abban, hogy a magyarországi pártok begyűjthessék a szavazatát, majd előbb-utóbb kitelepüljön, akkor ez nem megoldás számunkra. Akkor sem, ha pillanatnyilag a határon túli, vagy külhoni magyarok elsöprő többsége örömmel fogadta ezt a lehetőséget. A mai Európában egymás mellett, sokszor egymásnak ellentmondva kavarognak a különböző elképzelések, akár magáról az állampolgárságról, akár az állampolgár és az állami intézmények közti viszonyról legyen szó. Brüsszel fokozatosan azt próbálja bevezetni, hogy egy választáson azok vegyenek részt, akikre aztán a döntés közvetlenül visszahat, és ennek értelmében az önkormányzati vagy európai parlamenti választásokon azok voksolhatnak, akik az illető közigazgatási egységben vagy államban rezidensek. Tehát azok szavazhatnak egy polgármesterről, akik tartósan ott élnek, és nem számít, hogy állampolgárok-e. Ugyanakkor ezzel egyidejűleg az uniós tagállamok egyre bőkezűbben bánnak máshol élő állampolgáraikkal, ami az országos parlamenti választásokon való részvételt illeti, erre ugyanis nincsen brüsszeli direktív. Ezáltal adott esetben azok dönthetik el egy parlament összetételét, akik egyébként az így megválasztott törvényhozás jótéteményeiből nem, vagy csak alig-alig részesülnek. Magyarország esetében a friss kettős állampolgárok saját bőrükön sohasem tapasztalták az itteni oktatási, egészségügyi és nyugdíjrendszer működését, közvetve mégis véleményt mondanak erre. Romániában pedig, ettől némiképpen különbözve, olyanok vettek részt legutóbb, másfél százezren az első, jóval több mint 300 000 a második fordulóban, az elnökválasztáson, akik nagyrészt Romániából mentek el, van véleményük a rendszerről, viszont többségük nagy valószínűséggel nem kíván hazatérni a közeljövőben, sokan a végleges kintmaradást tervezik, de román állampolgárságukat megtartották.
mivel nem számított arra, hogy a kintlevők továbbra is ott élnek egy virtuális Facebook hazában, és ezáltal szavazásra mozgósíthatók, a szavazást megszervező román kormány nem biztosított megfelelő számú szavazóirodát külföldön, és ez a frusztráltság a második fordulóban visszahatott az otthoni választók opciójára is, illetve tömegesen szavaztak olyanok, főleg fiatalok, akiket eddig nem érdekeltek a választások. Mégsem gondolom, hogy az állampolgárság és a nemzeti identitás a jövő Európájában egybeesik majd. Ez lehetetlen. Mint ahogy a nemzetállam is ellentmond egy sokszínű, sokkultúrájú Európa eszméjének, hiszen keveset beszélünk arról, hogy egy etnikailag, nemzetileg kevert Európában a különböző közösségek csakis a decentralizált államokban érezhetik jól magukat, ahol számos döntés helyi vagy regionális szinten születik, vagyis ott, ahol ők igazán erősek. Márpedig a nemzetállami koncepció óhatatlanul együtt jár a centralizáló, az identitáris különbségek eltüntetésére irányuló szándékokkal. A homogenizálással, ahogy ezt annak idején a Ceausescu diktatúra nevezte. Egyébként szerintem homogenizáló szándékot mutatnak a különböző európai országokban előretörő jobboldali nacionalizmusok, de a közösségi szolidaritást teremtő nemzeti identitások helyett a valamilyen homályos európai identitásban hívő baloldali ideológiák is. Végül is sokféle válasz elképzelhető kérdésünkre, hogy mit kívánhat a magyar nemzet. De hosszú távon működő megoldás valószínűleg csak egy van. És pedig úgy, hogy ne csak román és európai, spanyol és európai, brit és európai lehessen valaki, hanem erdélyi magyar és európai, katalán és európai, skót és európai. A törekvést, hogy valaki például egy erdélyi magyar autonómiában gondolkodik, vagy netán egy erdélyi identitást jogilag is ki akar fejezni, egy pillanatig sem szabad a közös európai identitással ellentétben elképzelni. Sokkal inkább ellentétben vannak viszont ezek a célok a nemzetállami fantazmagóriákkal, de még a kettős állampolgárság elvével is, ami bizony egyelőre egy olyan nagy tömegeket fellelkesítő kísérlet, amelynek nem látni a végét. Aki ezt a kísérletet akadályozni próbálta Magyarországon, úgy járt, mint most a román kormány, amely korlátozta, vagy korlátozni látszott a külföldön élő románok szavazási lehetőségét. Minden népszerűségét elvesztette kint is, de így vagy úgy bent is. Viszont azt még nem tudni ma Romániában sem, hogy a korlátlan, levelezéssel vagy elektronikus eszközökkel bátorított külhoni szavazás várhatólag milliós számban hogyan fogja befolyásolni az ország politikai berendezkedését. Egyes számban folytatom, végül is mi mást kívánhatnék én magamnak, mint azt az Európát, amely már ma is több magyar szót tesz lehetővé a brüsszeli Európai Parlamentben, mint amennyit, egyelőre semennyit, Románia a bukaresti szenátusban vagy képviselőházban. Az is igaz, hogy nem Bukarestet akarjuk mi elmagyarosítani, hanem legalább megtartani a nyelvi, nemzetiségi arányokat abban az Erdélyben, ahol kinkeservesen ugyan, de mára már sikerült fontos nyelvhasználati jogokat kivívni a kisebbségi, többnyire magyar közösségek, és ezáltal az egyes emberek számára is. Belevágok hát végezetül még egyszer, sokat szól. 2014-ben mit kívánhat a magyar nemzet? Legfőképpen talán olyan Magyarországot, amely képes felülvizsgálni mostani nemzet szemléletét, képes függetleníteni ezt a nemzet szemléletet ideológiáktól és mindenfajta
hovatartozástól, amely nem felejti el végleg sem 1514-es fájdalmait, sem 1848-as lelkesültségét, képes mai megosztottságán túllépni, és tekintélyével, befolyásával ahhoz is hozzájárulhat, hogy ezek a már megszerzett jogok számunkra határon túli, de operencián inneni magyarok számára megmaradjanak, és mielőbb újabbakkal bővüljenek. Van-e ma ehhez elegendő tekintélye és befolyása Magyarországon? Attól tartok, hogy nincsen, és ez viszont nekünk is baj, nem csak azoknak, akik a magyar állam ma határain belül élnek. Köszönöm, hogy megtaláltam.